Sziasztok! A mai videó egy hatalmas haul videó lesz, ugyanis 4 webshopból is megérkeztek a csomagjaim. Ma ezeket láthatjátok. A 4 webshop a CN Direct, Dresslink, illetve Dressin, hasonló nevűek, és a számomra is új Zsoli Chic. Ma ezekkel kezdenék. A Zsoli Chicről még eddig nem rendeltem, ezért gondoltam ejtek pár szót. Nagyon jó a cipő kínálatuk, baromi jó cipők kaphatók, a táska kínálatuk is jó, a ruhák is nagyon-nagyon jók, de szerintem lenyomja őket a táska és a cipő, illetve nagyon jó, ezt a héten fedeztem fel, nagyon jó a lakberendezési vonaluk, nagyon-nagyon szuper párnahúzatok kaphatók, illetve egyéb ilyen dekor díszek, meg mindenféle szuper dolog, és kapható náluk a Mason Jar, ami Amerikában tök menőnek számít, hogyha Pinterestet, illetve Tumblr-t bújtok, akkor biztos, hogy belefutottatok már millió meg millió képbe, ahol a Mason Jar van, meg nagyon sok DIY kapcsolódik hozzá, hogyha amerikai youtubeosokat néztek, úgyhogy ott az is megtalálható, és tényleg sok szuper dolog, nézzetek szét, és akkor térjünk is rá, hogy most miket rendeltem tőlük. Elsőként is említettem, hogy szuper táskáik vannak, rendeltem is egy táskát, ami így néz ki, nagyon-nagyon megtetszett, és őszintén szólva nem nagyon nézegettem a méreteit, csak betettem a kosaramba, és egy picit ezért ennél nagyobbra számítottam. Ez egy ilyen kis közepesebb méretű táska, de így is nagyon-nagyon tetszik, és tényleg tök jó minőségű, örülök, hogy megrendeltem. A színei, mint láthatjátok, ilyen szürkés lilásak, illetve a csatja arany, és itt elől is. Megpróbálom belülről megmutatni, de nem nagyon fogtok semmit látni. A lényeg, hogy elől 2 illattartó van, aztán van itt egy nagyobb zseb, leválasztva van egy kisebb cipzáros, aztán itt megint van egy kisebb zseb, és itt hátul szintén van egy cipzáros, úgyhogy tök jól lehet belepakolni, kisebb dolgokat is bele tudjuk tenni a kisebb zsebekbe, és akkor nem kell kotorászni a táskában, amikor éppen próbáljuk megtalálni, úgyhogy szerintem nagyon praktikus a kialakítása, és ami külön pluszpont neki, hogy itt végig cipzáros, tehát be lehet teljesen cipzározni, és így senki nem fog tudni belenyúlni, meg semmi nem fog tudni kiesni a táskából, úgyhogy ez nagyon-nagyon tetszik, Instagramon már láthattátok is, de biztos, hogy outfitben is találkozhattok majd vele. A következő dolog, amit innen rendeltem, egy nagyon klassz póló. Tudni kell rólam, hogy szeretek kávézni, de általában nem azért iszom, hogy feldobjon, tehát nem a koffein miatt, hanem mert szeretem az ízét, illetve beszélgetésekhez is legjobban kávézni szeretek. És hogyha kávézom, akkor általában lattét iszom, és most már ezt a pólóm is elárulhatja, ugye az a felirat található meg rajta, hogy I love you latte, illetve egy ilyen pohár található rajta, ilyen elviteles pohár, nem tudom pontosan milyen neve. Nekem nagyon tetszik, tényleg tök jó pofa, és így, hogy a latte a kedvencem, szerintem tök jó. Egyedül, ami nem tetszik, az az ujja, viszonylag hosszú, ezért arra gondoltam, hogy ha így felhajtom, ahogy a videóban láthatjátok is, akkor úgy viszont tök jó lesz, és kipróbáltam, és így is fogom hordani, úgyhogy majd valószínűleg még gyorsan odavarrom, hogy ne kelljen folyton feltűrni, meg figyelni rá, hogy aztán nehogy vissza lejöjjön, értitek? De amúgy nagyon tetszik, az anyaga is tök jó, úgyhogy sokat fogom hordani. Nagyon szeretem a lattét és ezt a pólót is. Az utolsó dolog, amit innen rendeltem, pedig egy ruha. Már egy ideje nézegettem a webshopokban az ilyen csíkos ruhákat, de most megrendeltem. Az előző ilyen outfites videóban tök jó lett volna, mert teljesen ilyen matróz stílusa van, de hát erről most már lekésett, úgyhogy majd legközelebb, de biztos, hogy így is fogtok vele találkozni. Itt fölül láthatjátok, hogy ilyen nagyon vékony, átlátszó anyagból van, aztán pedig nagyon szép csíkos és egy ávonalú ruháról van szó. Nekem nagyon tetszik. Szerintem vagy egy mérettel nagyobbat küldtek, mint amit rendeltem, vagy én rendeltem nagyobbat, de egy picit nagy, viszont ezeket a ruhákat én úgyis mindig övvel hordom, ezért egyáltalán nem gond, egy övvel már is tökéletes, így egy picit nagy lenne, de az öv segít rajta, és úgy tök jól áll. Az anyaga ennek is jó,
nincs rá panasz, úgyhogy ezt is sokat fogom hordani, még így a nyáron is, aztán ősszel, meg télen, meg egy vastagabb harisnyát. Ezt a 3 dolgot rendeltem tehát a Zsoli Chicről, érdemes szétnézni, mint említettem, ha táskát vagy cipőt kerestek, vagy valami szuper lakberendezési tárgyat, de mint láthatjátok, jó kis ruhadarabokat is ki lehet fogni. Térjünk is át a következő webshopra, ami a Dresslink. Itt elsőként is rendeltem 2 körömdíszítő szettet, ami úgy volt, hogy ma felavatok, de aztán végül körömlakkozás közben másként alakult, és végül más minta lett belőle, mint amit előre elterveztem. Az elsőben ilyen kristályok találhatók, különböző méretűek, a másikban pedig különböző méretű szegecsek, illetve különböző alakú szegecsek, és mind ezüst, mind arany. Igazából tök olcsó volt, és mostanában nagyon belemerültem így a körmös dolgokba, ezért gondoltam, ez sem maradjon ki, és már jó néhány manikűrt elképzeltem velük, majd találkozhattok is velük, ha a videókban, nem is a blogon, de tervezek körmös videókat is, úgyhogy hát ha majd őket is láthatjátok. A másik 2 dolog innen pedig 2 ruhadarab, ami a webshopban egy promóképen így egymással volt a modellen, és nagyon megtetszett, ezért ezt a 2 ruhadarabot választottam. Én is direkt így egymáshoz is, de nyilván mással is fogom hordani, nem csak együtt őket. Az első az egy csipkés fehér, vagy hát ilyen vajszínű sort, amit már régebben kinéztem, és nagyon tetszik. Felvéve nagyon-nagyon kényelmes, tök jó az anyaga, és imádom. Nagyon tetszik maga a csipke, vagy hát kicsit ilyen horkolt csipke rész is rajta, úgyhogy ez egy nagyon jó választás volt. Lehet, hogy majd a feketét is megrendelem, mert feketében is kapható, de most már nyár vége van, úgyhogy lehet majd csak következő nyáron. A másik dolog, amit, mint említettem, hozzárendeltem, pedig egy kimonó, amit ha most így felemelek, úgysem fogtok látni, de felvéve láthatjátok. Tehát ez egy barát színű kimonó, amin különböző minta van egyrészt ilyen szép, nem is tudom, ilyen építészeti mintához hasonló, nem tudom ennek mi a neve, illetve vannak rajta rózsák, az alján pedig rojtok találhatók. Ez egy nagyon könnyed szellős anyag, egy picit így az alsó rojtok miatt nehezebbnek érződik így a kézben, de amúgy tök jó, és tényleg tök jól mutatnak együtt szerintem. A CN Directről sem csak ruhadarabokat rendeltem, hanem elsőként is kíváncsi voltam már ezekre a sminkszivacsokra, én még egy márkától nem próbáltam ki, gondoltam, hogy kipróbálok egy ilyen no-name márkát, igazából biztos van valami márkája, de nem tudom, hogy pontosan mi, ami a csomagolásra van írva, úgyhogy inkább nem olvasom fel. Meglepetésemre ez egy viszonylag kicsi kis szivacs, de aztán ezt majd úgyis meg fog dagadni, kíváncsi leszek, hogy mennyire, és mint videóban szerintem majd be fogom mutatni, illetve tényleg kíváncsi leszek, hogy hogy fog működni. Ha nagyon nem működik, akkor max ilyen körmös dolgokra használom el, és nem alapozáshoz, de nagyon izgatottan várom, hogy működik, mert talán egy ilyen $1 körüli ára volt, kíváncsi leszek. Innen is rendeltem egy kimonót, ami nagyon tetszett már régóta, és nagyon jó a mintája, az anyaga is nagyon jó, viszont nagyon fura szabása van, ugyanis nem ilyen ujja van, hanem hát ilyen elég furcsa, ezt majd felvéve bemutatom, elég furcsán van, és csak így a kezedre rá megy ez a lepelszerűség, úgyhogy egy picit így csalódás volt élőben, nem erre számítottam, de még barátkozom azzal, hogy tényleg nem egy ilyen újas dologról van szó. Egy ruhát is rendeltem innen, ami ilyen ejtett válló, ugyanakkor van egy pánt is, ami a vállunkon megy át. Egy ilyen nagyon szép égszínkék színben van, nem is tudom pontosan, hogy ez égszínkénkre, lehet, hogy nem ez az égszínkék, na mindegy. Szóval egy ilyen szép világos kék színben van, az ujján és az alján ilyen csipke található, úgyhogy tök jól néz ki. Elnézést, hogy ennyire gyűrött, de még nem vasaltam ki, ugyanis nemrég érkezett a csomag. Egy vasalás csodákat fog vele tenni, és sokkal szebb lesz. Az utolsó webshop akkor pedig a Dressin, innen 2 dolgot rendeltem. Az első egy póló, ami szintén
ilyen jópofa az I Love You latte póló mellett. Szeretem a képregényeket, és szeretem az X-Men-t is, úgyhogy amikor megláttam ezt a pólót, akkor nagyon megtetszett, és nem ismerek mindenkit róla azért, majd a barátomat kifaggatom, de azért a főbb karaktereket mindenképpen felismerem, ha más nem a filmből. Igazából az X-Men képregényekkel annyira nem vagyok otthon, abból csak a filmeket láttam, de azért szeretem őket, úgyhogy úgy gondoltam, hogy tök jó ez a póló, és ezért landolt a kosaramba. Amit még innen rendeltem, az egy kis fekete ruha, szintén elvonalú, tudom, minden ruhám elvonalú, de nagyon-nagyon kedvelem ezt a fazont, és szerintem jól is áll. Tényleg ez egy nagyon kis egyszerű, csinos ruha, bárhová megteszi a helyét, úgyhogy ezért is rendeltem meg, mert addig nem volt kis feketém. Igen, gondolhatjátok, hát most már van, ez is egy övvel lesz igazán szuper, úgyhogy mindenképpen majd övvel fogom hordani. Az anyag egyébként picit vastag, ezért nyáron lehet, hogy elég meleg lenne így, hát mondjuk egy 40 fokban mi nem az, de pont ezért ősszel és télen tök jó lesz, úgyhogy örülök, hogy ezt is megrendeltem. Ezek lettek volna tehát a szerzeményeim a CN Direct-től, Dresslingről, Dressinről, illetve Zsolisikről. Bocsánat, hogyha kicsit szétszórt voltam, vagy nagyon szörnyen nézek ki éppen, de nagyon-nagyon meleg van, délelőtt még esett az idő, és azt hittem, hogy most szuper lesz videózni, de egyszerűen annyira meleg lett már megint, hogy megsülök. De azért remélem, hogy tetszett ez a videó, és tetszettek a dolgok. Az infoboxban ott lesz mindennek a linkje, meg tudjátok nézni az árat, illetve hogy milyen méretekben kapható, stb. Tudtok szörfölni az oldalakon. Higgyétek el, hogyha belemerültök, akkor jó pár órát el tud venni az életetekből. Én néha csak arra eszmélek, hogy már 1 óra eltelt, és én csak azt a webshopot böngészem. Hát igen. Szóval remélem legközelebb is velem tartotok. Sziasztok!